Saw you walking by today with the sunset in your eyes. I couldn't find the strength to say what was running through my mind. You couldn't help but notice me staring with that awkward smile from the other side of Thompson Street. I felt love for a little while. 'Cause you looked beautiful in the sunset glow, in that sunset glow. You looked more beautiful than anyone I know, than anyone I know. This day I don't know how. I think about it constantly. I promise I won't let you down. When I asked, you told me yes to be in mine forevermore. All I can offer is my best through the good and bad, through rich and poor. Oh, you look beautiful with that white dress on, with that white dress on. You look more beautiful than anyone I've known, than anyone I've known. You look beautiful. A tisztelt vendégsereg, egy kis csendet kérek. Egy-két szót szólnék, hamar véget érek. A vőlegényünket kísérjük most útjára, hisz ő ezt a napot már nagyon várta. De miatt elindulnánk hosszús nagy útra, szenteljünk néhány szót a búcsúztatóra. Tisztelt kedves egybegyűltek, eljött hát az óra, íme itt áll Levente búcsúzóra. Mindjárt kiröpül, mint kis madár fészkéből, szerető karoknak hű öleléséből. Érzékeny szavakkal szeretne búcsúzni, de szíves hajog, nem tud szóhoz jutni. Én leszek most néki szószólója, kedves szeretteitől búcsúztatója. Édesapámat én ma sehol se látom, ezért dúl szívemben keserű fájdalom. Szívemben törként hasít a bánat, hogy nem láthatom ma édesapámat. Lágédesanyám, most magához beszélek. Szívemben egy szúró és nagy fájdalmat érzek. Köszönöm magának, hogy eddig felnevelt, a jóra tanított, a rossztól megféltett. Istennek rendelése, hogy most el kell váljunk, választott nejemmel boldogságban járjunk. De bármilyen úton is járok, én szerető és hű fia maradok. Drága jó testvére, most tőled búcsúzok, emiatt én nagyon szomorú vagyok. De miatt az ősi házból majd kilépek, szívemből igazán bocsánatot kérek. Bocsánat kérek, hogyha bántásom volt feled mindezeket. Élete az ég, áldjon meg téged. Drága jó testvérem, az Isten élet. Dress on, with that white dress on. Tisztelettel teszem be ide a lábam, engedjék meg, hogy jó napot kívánjam. A házigazdától bocsánatot kérünk, hogy becses házukban mi belépni merészni. Kedves gazdorom, most, hogy önök elé léptünk, illő tisztelettel egy kis helyet kérünk. Hogy miért vagyunk itt, tudom, mindenki tudja, de hogyha nem, a verse majd elmondja. Tudjuk, hogy Istenek örökös áldása, a szerelemnek a szívben van szállása. Ifjú legénynek sejtelmes lélekkel, fel kell majd hagyni egyszer a legény élettel. Bár talán szép volt is emlékekkel tele, de az idő elszáll és a legénykor vele. Hisz még a lepke sem száll egyedül a légben, párjával rebdes az, csendes békességben. Ez az ifjú legény is itt magát reászánta, kereste, kereste és végre megtalálta. Végre megtalálta kis szívének kedves,
akit el is jegyzett, aki beszedelmes. Ők a mai nap fognak egybe kelni, majd ezután egymásé lenni. Tehát a mai nap szép és emlékezetes, részint szomorú, részint örvendetes. Mert ez az a szép nap, midől leányuknak, oltárhoz kell állni, mint szép mennyasszonynak. Megkérem hát a kedves szülőket, bocsássák útjára, drága szülőtjüket. Egy nagy tapsot kérünk szépen a gyönyörű mennyasszonyunknak. Kicsit remeg a keze egy pálinkát, a ronyoszt mondani. Nem ám szívem. Nem ám meg őd. Mit tudom én már? És hol se tudom. Csak tudom, hogy a kasztánk a fizet, és akkor... De jó nagymama leszel, majd jól meg a kezed. A csokor. És az első csókot is szeretnék látni. Hát tisztelt nászép, halljunk egy pár búcsúztató szavat, mielőtt itt hagyjuk egy tisztes házat. A mennyasszonyunk eképpen szólna, ha szíve bánatától szóhoz jutna. Örömmel vírat fel reálme szent reggel, örömmel üdvözlöm ártatlan szívemmel. De lelkemben egy bánat is bújik el, mert a házasság hosszú útjára lépek fel. Búcsúzva szavai miképpen kezdjem el, mind a két szemem tele van könnyekkel. Zápornak módjára hullajtom azokat, mert bánat a szívem érez nagy fájdalmat. De csendesedjék szívem, szűnjenek könnyeim, hadd bírjam mondani búcsúzó szavaim. Drága édesapám, te vagy a legelső, mint édeslányodat igazán szerető. Mert nem voltál előttem sohasem megvető, áldjon meg téged ezért a teremtő. Pedig hányszor tettem rosszat édesapám, ezért te rám soha nem haragudtál. Sok szépre jóra neveltél és oktattál. Áldjon meg az Isten, mert jó apa voltál, mind a két kezedet, amelyen ápoltál. Adjon az Úristen neked hosszú egészséget, mert szerető leányod most elviszik mellőled. Te hozzád, jó anyám, mit szóljak, nem tudom, mert szívemet elfogja keserű fájdalom. Könnyes szememet felnyitni nem tudom, búcsúzó szavaim zokogva mondom. Itt van az elvárás szomorú órája, mely esik szívemnek nehéz fájdalmára. Elválok tőled, de szívem nem hagy el, mert anyai hűséged magammal viszem el. Drága édesanyám, jöjjön ide hozzám, hadd csókoljon meg még egyszer a szám. Hadd öleljen szerető kezed, mert segítségedem már ritkában leszek. Drága testvérem, fogjátok meg most a kezem, vállásom esik tőletek oly nehezen. Elmegyek a házból, hol együtt éltünk, hol örömben és boldogságban volt részünk. Csendesebb lesz az otthon, üresebb a fészek, ahová néha-néha majd visszatérek. Tartson meg az Isten bennünket, e testvéri szeretetben. Thank you.
Ismerete Lukács Titti, hogy az itt jelenlévő Sulla Levente Istvánnal házasságot köt? Igen. Köszönöm. Kijelenti a Sólya Levente István, hogy az itt jelenlévő Lukács Kittivel házasságot köt? Igen. Köszönöm. Sólya Lukács Kitti és Sólya Levente István a mai naptól a polgári törvénykönyvről szóló törvény értelmében házastársak. Tell myself
close to you. Take me back to the night we met.
please don't let me down. I need you now, 'cause I'm feeling worn out. It's getting to me. Lost some heart trying to get on my feet. Caught in the madness, I feel you somehow. Don't let me go, I need you right now. I wanna be next to you. You wanna be next to me.